Dreisiger Zsuzsannát, az AMSZ, az Amerikai-Magyar Szövetség társelnökét köszöntöm itten. Most ért véget a 115-ös évfordulós ünnepség. Kérlek szépen, Zsuzsa, foglald össze egy kicsit a mai napot röviden. Hát lehet, hogy röviden nehéz, de nagyon igyekszem, mert egy nagyon komoly többórás program van mögöttünk. Először is nagy tisztelettel köszöntöm a rádió hallgatóit. Számomra az volt a motiváció, hogy ez a 115 éves évforduló valóban egy történelmi megemlékezés legyen, és ebben éreztessük azt a lelkivilágot, amit itt Amerikában a magyarok megéltek, hogy jöttek ide, mi hozta őket ide, és milyen nehézségeik voltak a beilleszkedésben, és azután, hogy tudnak itt élni Amerikában, és milyen a magyar hazaszeretetük továbbra is, hogy ápolják az identitásokat. És én úgy gondolom, hogy ezt ma este sikerült visszaadni, és ehhez segítségemre voltak a virtuózok, és Dolhai Attila művész úr. Őnélkülük nem tudtunk volna ilyen gyönyörű történelmi rendezvényt, zenei programot megvalósítani. Hálás vagyok nekik is, Peller Mariannak is, aki lehetővé tette, és az Operett Színházban is Mátrai Borinak, a menedzsernek, hogy segített abban, hogy kijöhessen Attila, mert különben otthon neki pont a Marica Grófnő programja van. Szóval minden olyan szépen összeállt, lassan, mert már nyár óta tervezem, tehát nem az, hogy egyszerre sikerült mindent megvalósítanom, mondhatom, fél éves munka van benne, de a végén mindig az a boldogság, amikor mindenki örömére nyugtázva megy haza, és boldogsággal viszi haza a zenét és a programot. Az a megtiszteltetésért, hogy én is kaptam egy kitüntetést ez alkalommal, amiért nagyon hálás vagyok, és amikor megtudtam, ezt nagyon meglepett, és örömmel fogadtam ezt a kitüntetést, amit a 10 éves munkámért kaptam. De nem csak én kaptam díjat. Kérlek, beszélj a többiekről, akiket még díjaztatok. Hát először is rólad mondok pár szót, hogy nélküled nincs amerikai magyarság, mint ahogy elmondtam, te vagy Magyarország hangja, és ezért mi hálásak vagyunk neked, és nem csak a szépet élvezni szükséges, hogy jaj, itt van a Bocskai Rádió, mi megkérjük, hogy jöjjön, és majd a Bocskai Rádió, majd a Molnár Zsolt megcsinálja. Nem, ez nem így van. A köszönet és a hála az ugyanolyan fontos, és ez feléd is fontos, hogy kinyilvánítsuk. És a Paul Kamenár azért volt fontos, mert az Amerikai-Magyar Szövetségben már közel 10 évet dolgozik, és ő nem is tud magyarul. De nagyon nagy szívügye volt az, hogy a szövetségben ápolja a magyarságot. Családilag ő magyar, de már ő harmadik, negyedik generációk nem tud magyarul. Pák Imrét nagyon sajnálom, hogy nem volt itt. Neki köszönhető ez a gyönyörű korona, hogy átadta nekünk ennek a relikviáját, és ő is egy nagyon nagy magyar, rengeteget tesz a magyarságért itt Amerikában, meg bárhol, és emellett még a Gál Anikó, akiről azt mondtam, hogy eklatáns nagykövet, a magyarság nagykövete, és ez mindig igaz. Hirtelen még, és a Hilbert Tamásnak a fia volt, aki átvette azt a kitüntetést, amit igazából a Tamásnak szerettünk volna most átadni, de hát már sajnos ettől az évtől nincs közöttünk. És Anna Smith Lacey férjét is szerettük volna felköszönteni, megköszönni, hogy ő is, mint magyar származású, de már harmadik, negyedik generációként már amerikai. És mégis milyen sokat tesz a magyarságügyért Annával együtt, úgyhogy őnek is hálás köszönet. És akkor igyekeztünk megköszönni a Magyarországról érkező vendégeknek is, hogy itt vannak közöttünk, mert hát Amerikai-Magyar Szövetség Magyarország jelenléte nélkül nem lett volna teljes. Így nagyon örülök, hogy itt volt Bényei Katalin, a Magyarország Barátai Alapítványnak az ügyvezetője közöttünk, Batthyány Schmidt Margó, aki a Női Unió elnöke, a Batthyány Alapítványnak az elnöke, a fia a Boldizsár, aki a jövő nemzedéke, és Peller Marian, aki a virtuózoknak alapítója és a producere.
Beszéljünk egy kicsit az Amerikai Magyar Szövetségről, főleg azért, mert kicsi clevelandi kötődés van vele, és még Clevelandből érkezett a Bocskai Rádió. Kérlek, beszélj, hogy miért alakult meg, és most mit csinál a szövetség? Hát büszkeséggel mondhatom, hogy az Amerikai Magyar Szövetség 1907-ben Ohioban lett bejegyezve. Tehát az, hogy itt volt a nádasi család, a Kuni, hát olyan nagy megtiszteltetés volt számunkra, amikor visszajelezték, hogy igen, jönnek, mert hát Ohio jelenléte, Cleveland jelenléte nélkül nem lett volna teljes. És ezt nagyon-nagyon köszönöm, hogy eljöttek. Nem is tudom elmondani szavakban, mennyire boldog vagyok. És hát nagyon sokat tettek a szövetségben az elmúlt elődeink, akiknek ugyanolyan szívügyük volt a magyarságérzés, és hogy a magyarokat segítsék, támogassák. 1906-ban már egy George Washington szobrot állítottak Budapesten. Tehát ez évek alatt folyamatos igény volt. Mi például az Amerikai Magyar Szövetség által a 2010-ben a nagyon nagy árvíz idején kaptunk egy idős úrtól $200,000 azért, hogy segítsünk az árvízkárosultaknak. És családonként mentünk falvakba, hogy mire van szükségük. Gázolajra, vetőmagra, házak kiépítésére, felújítására. Amiben tudtunk, mindenben segítettünk, de az volt a cél, hogy úgy adjuk a támogatást, hogy hozzájuk jusson. És akkor még otthon 7 tonna árut gyűjtöttem külön össze, és azt is egy nagy teherautóval vittük le. Akkor 100 gyermeket vittünk el, hogy párommal Balatonra, Fonyó táborába, hogy egy hétig élvezzék a Balaton hangulatát 3 árvízkárosult faluból. És nagyon szép volt. Igaz, hogy óriási felelősség volt, de tulajdonképpen 100 gyereket elvinni, úgyhogy nem is ismerjük őket. Nagy kihívás volt, de boldogság volt, mindenki az épségben és egészségben tért haza. Úgyhogy boldog voltam akkor is, mint most is. Ez egy nagyon szép ünnepség volt itten, most a fél éves készülés után egy biztos egy kis pihenés következik, de valami más a jövőre nézve, mivel fog készülni az AMSZ, mire számíthatunk? Hát az AMSZ-on kívül is van célom, gondolatom, mert az AMSZ az egy nagyon fontos, meghatározó szakasza az életemnek, de ami a szívem vágya, hogy a tengeren túli talentumokat, innovátorokat, kis Picasso-kat kutassuk fel, mert ők azok a nemzet kincsei, akik itt vannak közöttünk, de nem tudunk róluk. Tehát itt volt a példa a virtuózok által, hogy milyen fiatalon mekkora érték, tudás van bennük. Na most a tengeren túl, ha ezt nem aknázzuk ki, akkor nem teszünk Magyarország PR-jáért többet, mint amit tehetnénk, mert ennél többet nem tehetünk, hogy az a nagyon sok magyar család, 2 millió magyar van minimum itt közöttünk, de a 2 millió magyarból hát ha 20%-a tartozik valamilyen szervezethez. És én úgy gondolom, hogy nem a szervezeteken belül szükséges csak megtalálni a tengeren túli talentumokat, hanem megszólítani minden magyar ajkút. És akkor az megint egy hosszú folyamat, nem egy hónap, lehet, hogy 1-2 év, mire ez megvalósul, de utána ez mind visszacsapód Magyarország értékéhez, Magyarország kincses ládájába. Így van, ez egy nagyon szép és nemes cél, sok sikert kívánok benne. Gratulálok a mai ünnepségért, tényleg egy felemelő, igazi magyar ünnepség volt itt a nagykövetségen, és számítunk eljönni a következő ünnepségekre is. Nagyon szépen köszönjük a meghívást és a díjt is. Nagyon nagy megtiszteltetés ez, Zsolt, hogy itt voltál velünk, hiszen a 110 éves évfordulón is itt voltál velünk. Nagyon szépen köszönjük mi is neked. Köszönjük.
Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, továbbra is itt vagyunk Washington DC-be, és most Batthyán Boldizsárral fogunk beszélni, a Fiatalok Batthyáni Körének az elnökével. Szervusz! Szervusz! Mondtál egy beszédet itt, pár mondatban be tudnád mutatni a szervezeteket, miért hoztátok létre, illetve hogy kerültél ide, miért mondtál most beszédet? Hát a beszédet azt Dreissziger Zsuzsa meghívására adtam elő, vagy tettem. A Fiatalok Batthyáni Körét 2022 elején, 2021 végén találtuk ki, összesen 8-at magammal. Az elsődleges célja az a hagyományos értékek alapján vagy mentén gondolkozó fiatalok összehozása és belőlük egy közösség létrehozása. Ugye rendezvényeink havonta egyszer vagy kétszer vannak, vendégeinkkel szoktunk beszélgetni, mindig új vendéget hívunk meg, ilyen volt például Orbán Balázs, a miniszterelnökség miniszterhelyettese, és még sorolhatnám, tényleg nagyon sok nagy név volt a vendégeink között, és mindig politikai, gazdasági, vagy egyéb a fiatalokat is érintő témákról beszélünk, és a másik célunk az, hogy érdekképviseletet tegyünk egyenlőre, későbbiekben pedig, hogyha elérünk arra a szintre, akkor akár érdekérvényesítő erővel is rendelkezzünk. Mi hangzott el a most elhangzott beszédedben? Az első és legfontosabb üzenet, amit át szerettem volna adni, az az, hogy a fiatalokat nem csak a jövő érdekli, hanem a múlt is, és nem csak a saját önös érdekeik, meg nem csak a fiatalok, hanem az idősebb emberek, tehát a többet tapasztalt emberekkel is együtt akarunk dolgozni, és fontosnak is tartjuk, mert a tudást azt tőlük tudjuk átvenni. Mit üzennél a itt élő, Amerikában élő fiataloknak? Ez egy nagyon jó kérdés. Szerintem az elsődleges dolog az az, hogy legyenek büszkék a magyarságukra és a magyar gyökereikre, mert ez egy olyan erőt ad az életben, még hogyha ők ezt nem is tudják, amit soha senki nem tud tőlük elvenni. Hát köszönöm szépen, és további sikeres gyarapodást kívánok a szervezeteknek. Köszönöm szépen.
Kedves rádióhallgatóink, itt vagyunk az AMS 115 éves évforduló ünnepségén, és a díszvendége, illetve díszelőadója Dolhai Attila, operaénekes Magyarországról. Sok szeretettel köszöntelek. Köszönjük szépen, hogy itt lehetünk. Én sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, hallgatókat. Ez egy nagyon rendkívül fontos pillanat az én életemnek. Én először vagyok Amerikában, és itt a 115 éves évforduló kapcsán kaptam egy meghívást a Magyar-Amerikai Szövetség részéről, és hát nagyon izgultunk. A virtuózok fiatal kollégáival, zenészeivel voltam itt, és énekeltünk operát, és nagyon nagy szeretettel fogadtak itt minket, úgyhogy külön köszönet mindenkinek, aki itt volt, és hát remélem, hogy most 30-án még van egy koncertünk, egy közös koncertünk, úgyhogy azt remélem, hogy még oda is nagyon sokan eljönnek, és együtt ünnepelhetünk, együtt örülhetünk a magyarságunknak itt Amerikában is. Éppen erre voltam kíváncsi, hogy először jársz itt Amerikába, de elmondtad, milyen volt az amerikai magyar közösség előtt énekelni magyarul? Egyrészt egy nagy felelősség és egy nagyon szeretetteljes pillanat, mert felelősség azért, mert az ország kultúráját képviselem ebben a pillanatban Amerikában, és szeretetteljes azért, mert olyan embereknek énekelhettem, akik ezt nagyon vágyják, ezt a kultúrát, hogy itt élő legyen Amerikában a magyar kultúra, és ez nagyon jó érzés volt megtapasztalni, hogy itt az emberek azért dolgoznak ebben a közösségben, hogy a közösség tovább erősödjön és tovább vihesse következő generációk számára is a magyar kultúrának az értékeit, a szeretetét, azt, hogy sírva mulatunk, azt, hogy lehet gyönyörködni a magyar zenében, és együtt tudunk énekelni. Ezek nagyon fontos részek, és nagyon fontos pillanatok az életünkben, és ezt jó volt itt megtapasztalni. Elénekelted a magyarok nem hivatalos himnuszát a nélkülegedőt. Biztos vagyok benne, hogy ezt a Kárpát-medencében nagyon sokszor énekelted el. Milyen volt az, mikor itt az itteni amerikai magyarokkal énekelted ezt a himnuszt közösen? Ugye ez az Ismerős Arcok zenekarnak a nagy slágere, a Nélküled, amiről beszélgetünk, és gyakorlatilag el kell, hogy árulnom, hogy én ezt életemben először itt énekeltem. Volt néhány ilyen ma este, a Hazám, Hazám, a Bang Bangból a Hazám, Hazám ária is olyan, amit nagy közönség előtt itt énekeltem először. Úgyhogy tele voltam izgalommal, de God Bless Amerikát is sem énekeltem még soha. Úgyhogy csupa újdonsággal készültünk, legalábbis számomra újdonsággal készültünk ide ma este. És hát az nagyon-nagyon jó érzés egy előadónak, hogyha a dal elindulásának pillanatában már magával ragadja a közönséget, és ezt éreztem a Hazám, Hazámnál, de ezt éreztem az Egy rózsaszánál, és hát a Nélkülednél is ezt éreztem, hogy mindenki énekelni akarja ezt a dalt, mert egy olyan fajta összetartozásról szól, egy olyan összekapaszkodásról szól, amiben nem számít óceán és repülőjára, mert ezt pontosan ugyanazt gondoljuk és ugyanazt érezzük, mint ahogy a dalszöveg is erről szól. Már említetted, hogy Magyarországot képviseled, ugyanakkor itt a Magyarország washingtoni nagykövetségén vagyunk, ami Magyarországot képviseli. Ez neked jelentett valami pluszt az, hogy most itt éppen nem egy akármilyen koncertteremben vagyunk, hanem a nagykövetségen? Magyar földön, Amerikában. Magyar földön, Amerikában. Úgy kell jelenni egy színésznek, énekesnek, egy előadó művésznek egy színpadon, nem mindegy, hogy milyen közegben vagyunk. És amikor ennyire testközelben vagyunk, hogy nem egy nagy színpadon állunk, amikor a reflektorok elvakítanak, és nem látom, hogy kik ülnek lenn, és csak a művészetre kell koncentrálni, és tulajdonképpen tudom, mi a dolgom, és eléneklem, és teljesítem, amit kell. Egy ilyen térben, amikor ennyire közel vannak hozzánk az emberek, azok, akik vágyják ezt a kultúrát, az egy egészen elementáris erőt ad az előadónak. Tehát én azt éreztem ma este, hogy itt most olyat csináltunk, amit nem tudom, hogy meg lehet-e ismételni. Tehát, hogy azt a szeretetet és azt a figyelmet, amit kaptam a körülöttünk lévőktől, egyszerűen nem, ilyenkor elfelejti az ember, hogy színész, elfelejti azt, hogy énekes, és egyszer csak a létezés van az, hogy a hitelességnek nincs más eszköze, csak az, hogy itt vagyok, ez vagyok, ezt tudom adni,
fogadjatok el, és énekeljünk együtt. Körülbelül ez volt az érzés. Tehát tulajdonképpen egy teljes odaadás volt ma este. Nem csak a mi részünkről, én úgy éreztem, hogy azokról, akik a hallgatóság oldalán, vagy a nézők oldalán voltak, szintén ugyanezt éreztem, ezt az odaadást. Így van, olyan bizsergett a hátam, magyarán mondva, amikor ezek a dalok felcsendültek, és jó volt hallani egy igazi művésznek a hangjáról, és nem felvételről, mert felvételről sokat hallgatjuk a rádióban is. Mondtad, hogy lesz egy előadás a jövő héten. Egy kicsit mesélj többet, hogy mire készültél, mire számíthatnak azok, akik elmennek? Ugye ma este egy picit, hogy is mondjam, csak a nagy előadás az ugye nekünk 30-a, ott fogunk nagyon sok minden olyan dalat is elénekelni, amit ma nem énekeltünk el, tehát mi készültünk egy koncerttel, egy programmal, a virtuózok fiatal tehetségeivel, a Balázs Piri Somával, aki zongorista, a Lugosi Alival, aki klarinéton játszik, és Schwarz Zolival, aki hegedűművész. Tehát ők azok, akik kísérték ma azt az előadást, de tulajdonképpen velük együtt készültünk a 30-ai koncert, ami egy teljes koncert, ahol sokkal több dal fog fölcsendülni, kicsit több lesz az operett, kicsit a nélküledet ott is el fogjuk énekelni természetesen, de olyan dolgok maradtak ma este ki, ami majd ott meg tud szólalni, és azt reméljük, hogy a közönség nagyon fogja szeretni. Sok sikert kívánok, és nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek ide Amerikába az amerikai magyarokhoz, és várunk vissza szeretettel. Köszönjük szépen, ha lehetőségünk lesz, jövünk. Köszönöm szépen. Köszönöm. Hey,